Azt hiszem, hogy ha egy dolgot kéne mondanom, hogy mi a legnehezebb abban, hogy demens lett a férjem, akkor azt mondanám, hogy az a legnehezebb, hogy már nem lehet vele beszélgetni. És elveszett az a kommunikáció, amit az 53 éves házasság alatt kialakítottunk egymással, mert a Lacival egyáltalán nem lehet beszélgetni, nem megy át neki az információ, rosszul is beszél, keresi a szavakat. Ebben a videóban beszélgessünk erről, hogy először is miért olyan nehéz egy demens emberrel kommunikálni, miért nehezíti meg a demencia a kommunikációt, hogyan nehezíti meg, és hát persze a videó második felében nézzünk néhány technikát, amivel ez a helyzet egy kissé könnyebbé tehető. Úgyhogy hát beszélgessünk egy picit akkor erről. Egyáltalán mi az a kommunikáció, meg miért olyan fontos? Hát azért annyira fontos a kommunikáció, és most főleg a beszédet emelem ki, mert hogy azon keresztül működtetjük a kapcsolatainkat. És hogyha így jobban beleásunk, akkor azt azért beláthatjuk, hogy olyan az életünk minősége, amilyen a kapcsolataink minősége. Tehát ha körül vagyunk véve egy szerető családdal, kell tudunk kommunikálni, meg viccelünk, meg egyáltalán egy hullámhosszon vagyunk, akkor az egy jó alapot ad az életre, és ugyanilyen a másik oldal is, ennek a negatív verziója, hogyha nem tudunk kommunikálni. Tehát ha mondjuk egy párkapcsolatban nem tudunk kommunikálni, mert nem értjük a másikat, mert nem megy át, mert az egyik csak hajtogatja az igazát, és így tovább, ugye ezekből bőven van így körülöttünk, meg egyáltalán a kapcsolatokban ez igen gyakran előfordul. Szóval, hogyha ez a helyzet, hogy a kommunikáció megnehezedett, hát akkor az a kapcsolat minőségére is igencsak ráteszi a bélyegét. Na most demenciában is ez van. Pontosan ez van, csak más okból romlik le a kommunikáció. Azért romlik le a kommunikáció, mert a demencia így legyalulja ezt az egészet. Úgyhogy most nézzük meg, hogy hogyan gyalulja le, meg egyáltalán mi történik. Most az egész kommunikációt a beszédre fogom kihegyezni, úgyhogy nézzük azt, hogy mi az a beszéd egyáltalán, mi ez a funkció. Hát ez az a funkció, ami elválaszt bennünket, tehát ez az a nagy lépés, ami az állatokhoz képest ugye elválaszt bennünket, és ember mi voltunknak egy ilyen alapja. És annyira bonyolult a funkció, hogy nem is egy agyterület felel érte, hanem kettő. Úgyhogy lokalizáljuk be, tedd ide oldalra a kezedet, és itt a halántékunkon van a kezünk, ott úgy is hívják a két alatta lévő lebenyt, hogy halántéklebeny, és ott van a két beszédközpontunk. Az egyiket úgy hívják, hogy broka, másikat meg úgy hívják, hogy vernike. Ennek lesz még jelentősége. És akkor hogyan romlik el a beszéd? Hát úgy romlik el a beszéd, hogy először is azt veszem észre, hogy olyan fura lett. Például mondjuk a férjemmel volt egy jó ilyen csak ránk jellemző viccelődésünk. És egyszer csak azt veszem észre, hogy azok a viccek, amiket így sütök, és tudom, hogy egész idáig nevetett egyet, vagy rátronfolt, és akkor el is intéztük a problémáinkat egy viccel. Most azt látom, hogy ezek a viccek egyszerűen nem működnek, és mondjuk megsértődik. Hát soha nem sértődött meg viccen, sőt, ő volt a nálam viccesebb, hát akkor ez most hogy? Tehát elkezdte ilyen nem úgy érteni a dolgokat, ahogy idáig például. Aztán olyat is észrevehetek, hogy keresi a szavakat. Ez különösen a betegségnek az elején van, amikor még nem tudja a környezet, hogy beteg, hogy olyan szavakat keres, leginkább egyébként főnevekről van szó, amiket egyáltalán nem kéne keresni, mondjuk azt, hogy virágcserép, és akkor az tudod, na, ott az mi az, amit öntözünk, és akkor úgy valahogyan virágcserép? Ja, igen. És ennek van egy elhajlása, virágcserép, kérdezed, és akkor visszaválaszol ilyen ellenségesen, hogy azt hiszem, te mindent tudsz? Nézzel, hogy mi? Csak válaszoltam a kérdésedre, hát látom, hogy keresed azt a szót. Tehát ilyen fura elcsúszások vannak a kommunikációban a betegség elején. És akkor utána eljön egy pont, amikor teljesen világos az, hogy itt valami komolyabb dolog történik, például azért, mert a kommunikációban vagyis a beszédben elkezdenek ilyen töredezett elemek megjelenni, hogy az
mondd már, és akkor olyan töredezetté válik a beszéd. Ez azért van, mert az előbb említett beszédközpontból az egyik, a Broca nevű beszédközpont, az elkezdett így elromlani, ugye megszakadtak az idegkapcsolatok, és akkor nem működik már olyan jól. Aki angolul tud, meg esetleg látom, többen kommenteltek Angliából is, hogy ilyen területen dolgoztak, a Broca központ az a broken English, tehát a töredezett beszédhez vezet. Így érdemes megjegyezni. Na, térjünk vissza a beszédközponthoz. Olyan is van, hogy tökéletesen jól beszél, nyelvtanilag helyes, a szavakat sem keresi, de így néz ki a beszéd, hogy és akkor képzeld el, hogy aztán mondom neki, hát ilyet nem akar. Hát azt mondja, hogy és akkor képzeld el megint csak. És a környezet döbbenten áll, hogy miről beszélsz. Mert a beszéde helyes, nyelvtanilag rendben van, angolul is, vagy magyarul is van, meg minden oké vele, egy dolog hiányzik belőle, az értelem. És akkor az történt, hogy a Wernicke központja romlott el. Tehát ezek ilyen példák arra, hogy amikor az agyi leromlás ugye már folyik, akkor annak ilyen megnyilvánulásai lehetnek. Aztán mi lehet még? Olyan is lehet, hogy mondod neki, de az Istennek nem megy át az információ, és akkor nem arra válaszol, vagy nem válaszol, vagy rosszkor válaszol. Meg közben ugye megy még a memória romlása is, és akkor lehet, hogy visszakérdez, akkor te megint válaszolsz rá, de megint visszakérdez. Erről csináltam egy teljes videót az ismétlődő kérdésekről, az a címe, hogy vég nélkül ismétli ugyanazt. Ez is a beszédromlásnak lehet egy megnyilvánulása. Ugye amikor a beszéd is leromlott, meg a memória romlás is hozzájön, és akkor lesz egy ilyen nagyon fura mix az egészből. És akkor van még egy megnyilvánulás, nagyon sok van egyébként, csak most még egyet emelek ki, amikor beszélsz hozzá, mert ugye te mondjuk a feleség, ugye megszoktad, hogy elmeséled neki, hogy mi van. És akkor képzeld el, apu, hogy most beszélgettem a szomszédasszonnyal, hát a lánya nem sokára férhez megy, igen, most várják a második babát, és most döntöttek úgy, hogy összeházasodnak, és akkor azt látod, hogy totálisan ki van csekkolva így a sztoriból. Vagy látod rajta, hogy úgy nincs ott, vagy mondjuk mond valamit, ami abszolút nem odavaló, és akkor így nézel, hogy de nem erről van szó, vagy nem erről beszélünk, vagy most érted, amit mondok, megvan, amit mondok. Tehát az a lényeg, hogy a kommunikációból eltűnt az a szinkron, az az egymásra hangoltság, ami idáig megvolt. És ez a demenciának egy nagyon jellegzetes tünete, és azt kell mondanom, hogy egy nagyon nagy vesztesége. Mert még egyszer, amilyen a kommunikáció, olyan a kapcsolat. Tehát ha a kommunikáció leromlik, akkor a kapcsolat is egy ilyen másfajta vágányra kerül, amivel egyébként nagyon nehéz mit kezdeni, mert hát az ember kialakított egy kommunikációt az évtizedek alatt, abból nem olyan egyszerű egy másikat kialakítani. Ráadásul ugye a demencia állandóan változik, rosszabb lesz, és akkor ahhoz kéne igazítani a kommunikációt is, szóval nehéz ügy. Na, és akkor a környezet az ilyenkor szokta azt csinálni, hogy még egyszer elmondja jó hangosan, és még gesztikulál is hozzá, sőt, még olyan is történik, hogy beállok, itt Demes, beállok, és azt mondom, hogy figyelj, képzeld el, hogy a szomszédasszonynak, és azt látom, hogy egyre idegesebb, furább, fészkalódik, nem tudja, még az is lehet, hogy egy kis agresszió lesz belőle. Mert hogy a környezet nem tudja azt, hogy itt nem arról van szó, hogy az illetővel jobban kell ordítani, és akkor majd jobban megérti. Nem erről van szó. Mert a hangosabb beszéd sem fogja megoldani azt a problémát, ami tényleg van, hogy itt egy adatfeldolgozási probléma van. Tehát sokkal lassabban tudja a kommunikációt egyáltalán befogadni. Miért? Például azért, mert hogyha Alzheimeres, akkor az Alzheimer betegségnek az a lényege, hogy a sejtek között van egy konkrétan kosz. És azon a koszon át kéne haladnia, át kéne hatolnia az információnak. Mondhatnánk szebben is, hogy toxikus anyagok, de képzeld el úgy, mint egy koszos utcát, ahol így fel van a szemét gyűlve. És akkor azon a szeméten át kellene haladnia, és
célba érni az információnak, ami nagyon nehéz, hiszen át kell azon a szeméten hatolnia. És ezért lassult le a kommunikáció, ezért van az, hogy az adat feldolgozása az lényegesen lassúbb és nehézkesebb és rosszabb, és ezért van az, hogy például egy beszélgetés fonalát a demens az nagyon hamar elveszíti. Tehát azt, amit mondjuk körülötte beszélnek, az neki nagyon-nagyon nehéz egy bizonyos pont után követni, mert egyszerűen a sebesség számára már túl sok, túl gyors az, amit mondanak. Aztán az is lehet, hogy egy családi összejövetelen sokan beszélnek sokfélét. Na, az tényleg meghaladja, az nagyon-nagyon fárasztja, meg az is lehet, hogy még gyerekek is vannak, akik esetleg visítoznak, mert karácsonyfa alatt melyik gyerek nem visítozik, meg rohangál. Tehát ezek az ingerek, ezek a túlstimuláló ingerek, számára túlstimulálóak, ezek aztán még jobban eltávolítják a valóságtól tulajdonképpen, és még inkább megnehezítik a kommunikációt. Egy analógiával élve, hogyha arra gondolsz, hogy milyen lenne az, ha mondjuk téged betennének egy muszlim családhoz, akik mondjuk arabul beszélnek egymással, vannak 40-en, mert óriási a család, mindenki túl kiabálja a másikat, és te azt se tudod, hogy mi van. Tehát más a közeg, azért mondtam egy másik kultúrát, teljesen más a nyelv, amiből nem értesz semmit, sokan is vannak, és az egész úgy rád borul, és nagyon fáraszt, és azt mondod, hogy úristen, csak menjünk már innen, mert ez nekem túl sok. Ez szerintem egy nagyon jó analógia arra, hogy valószínűleg mit érezhet egy demens, amikor egyszerűen túl sok a kommunikációs inger. Úgyhogy ezeket kell így alapból megértened. Tehát elromlott a két agy területe is, amik a beszédért felelősek. Az egyik a Broca, a másik a Wernicke központ. Elromlott úgy egyáltalán az egész agyában ilyenkor azért már a középstádiumra, mire ez a tünet úgy ténylegesen nyilvánvalóvá válik, az egész agyban vannak leromlások. És a harmadik pedig ugye az, hogy ezt a környezet nem tudja. És ebből a mixből lesz egy ilyen nagyon nehezen kezelhető olyan dolog, amivel hát mi az eget kezdjünk. És mielőtt mondom, hogy mégis mit kezdjünk vele, még egy dolgot szeretnék megemlíteni, hogy ez egy nagyon elmagányosító tényező. Őt is magányosabbá teszi, de a gondozót is, hiszen mondjuk, ha megszoktad azt, hogy a férjeddel x módon kommunikálsz, és az megszűnt, és valahogy úgy csönd lett a házban, meg nincs kedved, meg neki sincs kedve, meg amúgy se lehet már, akkor az sajnos egy ilyen elmagányosító tényező. Úgyhogy ez egy nagy vesztesége a demenciának, amit azt gondolom, hogy hát amennyire lehet orvosolni kell, tehát beszélgetni kell emberekkel, ha más nem, akkor át kell hívni a szomszédasszonyt kávézni, de azért ez egy nagyon komoly veszteség. No, és akkor mit csináljunk a kommunikációval? Hát én azt gondolom, hogy azt kell tudni, hogy ne ordíts, tehát ne ismételd meg 5-ször még hangosabban, mert nem fogja megoldani a problémát. Éppen az ellenkezője oldja meg egyébként a problémát. Ha visszatérünk, nem oldja meg, de érted? Tehát ha visszatérünk ahhoz az analógiához, hogy az agyban ilyenkor felgyűlt egy csomó kosz, és azon a koszon át kell hatolnia az információnak, akkor induljunk ki abból, hogy át lehet azon a koszon hatolni, csak sokkal lassabban. Tehát, ha egy autóval akarok áthatolni a koszon, akkor ugye alaposan, akkor le kell csökkentenem a sebességet, és lassan haladni. Na, így kell beszélni vele. Lassan haladva. Tehát először is nagyon nyugodt hangon, ez borzasztóan fontos, hogy nyugodt hangon. A másik az, hogy lassan beszélek, hagyok neki időt, hogy célba érjön ez az információ. És nem mondom, hogy apuka, mikor válaszolsz már, légy szíves, mondj már valamit. Tehát ezeket nem mondom, hanem szándékosan lassan közelítem meg a témát, és ami megint csak nagyon fontos, az az, hogy egyszerre csak egy dolgot mondok. Tehát nem mesélek el egy egész sztorit, mert valószínűleg nem fog menni annak a feldolgozása, hanem egyszerre csak egy dolgot. Mindig csak a következőt. Vagy nagyon egy mondatra összefoglalom a mondani valómat, hogy a Marika férjhez megy. Aztán vagy tudja ki a Marika, vagy nem, vagy megvan, hogy ennek mi a jelentősége, vagy nem, de bőven elég ennyit mondani. Holnap jövünk, menjünk enni. És akkor ilyen nagyon egyszerű, nagyon lassú, nyugodt hangon megfogalmazott mondatok.
figyelmen kívül se lehet hagyni. Tehát az se lehet, hogy nem szólunk hozzá egy szót sem, mert annak mindegy, úgyse érti. Így nem lehet hozzáállni egy senkihez, demenshez sem, mert azt is érzi, hogy ha ő ki van rekesztve ebből az egészből, tehát ha nem szól hozzá senki egy szót se. Azt is érzi, hogy akkor ő félre van lökve. Tehát, hogyha ilyen kommunikációs problémád van, márpedig ha most nincs még, akkor lesz, mert ez a demencia velejárója, akkor nekem az a javaslatom, hogy ezt tudd, hogy ez mind ilyen az agyban lévő fiziológiás változásoknak a megnyilvánulása, nem tehet róla. Nyilván ő is szeretne kapcsolódni a maga módján, de hát már csak így megy neki. És ezért a te dolgod az, hogy egy kicsit ezt a kommunikációt könnyítsd meg azzal, hogy nyugodt hangon, nagyon lassan, és nagyon keveset mondunk, és mindig csak a következő lépést. És megint ide teszem a végére azt, amit szoktam, hogy ezt a betegség teszi, és nem az ember, tehát nem azért csinálja, hogy megőrítsen, hogy már megint nem válaszol, meg már megint nem azt mondja, meg nem, ennyi maradt az agy kapacitásából, és hát ebből tud gazdálkodni. Úgyhogy én remélem, hogy egy picit most keretbe kerültek a dolgok, és valami világos lett, ami idáig csak nehézség volt, úgyhogy én most elköszönök, és hamarosan jövök a következő demencia tünettel. Sziasztok!